Nagyon nagy örömmel köszöntöm a Speranza Reménység Televízió nézőit. Önök a Keresztút adását követik. Nagy szeretettel ajánlom a ma esteli igei üzenetet, melyet Faragó József lelkipásztor fog szólni. Címe: Mit jelent készen lenni Jézus második eljövetelére? Áldott alkalmat kívánok mindannyiuk számára! Világnak tereit mind.
Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, és boldog vagyok, hogy együtt gondolkodhatunk az Szentírás igazságairól, különösen arról, amit Jézus Krisztus földi életének utolsó beszédében mondott el. Szeretném idézni Jézus Krisztus olajfákhegyén elmondott beszédének egyetlen egy mondatát, Máté Evangélium a 24. részéből a 44. verset. Így hangzik: azért legyetek készen ti is, mert amely órában nem gondoljátok, abban jő el az embernek fia. Mit jelent Jézus Krisztusnak ez a kijelentése? Azt mondja, hogy legyünk készek, mert nem tudjuk, hogy Jézus Krisztus mikor jön el. Készülni pedig addig tudunk, amíg élünk. Amikor beköszönt életünkben egy betegség vagy egy szerencsétlenség, és egyik napról a másikra befejezzük zarándokutunkat, akkor gyakorlatilag befejeződött a készülődés ideje. Egy történetet szeretnék elmondani. Este hallgatom a rádiót, útközben a szolgálatból megyek hazafelé, és azt hallom a rádióban, hogy hatan két autóban összefutottak, frontálisan összeütköztek, és mind a hatan meghaltak. Arról kezdtem gondolkodni. Vajon ezek az emberek fél perccel haláluk előtt gondolkodtak-e arra, vagy gondoltak-e esetleg arra, hogy a következő percben már halottak lesznek? Nem. Befejeződötte az ő életükben, az ő számukra a felkészülés ideje? Igen. Azonban még egy dolgot szeretnék alapigényből kihangsúlyozni. Jézus Krisztus nem ezt mondja: változtassátok meg egy kicsit az életeteket. Ne legyetek olyanok, mint tegnap voltatok. Legyetek egy kicsit jobbak, hűségesebbek. Nem erről beszél Jézus Krisztus. Jézus Krisztus azt mondja: legyetek készen ti is, mert amely órában nem gondoljátok, abban jön el az embernek fia. Az imént említett példa esetben a szerencsétlenek, akik életüket vesztették, számukra annyit jelent, mintha már eljött volna Jézus. Igen, mert halálunk után senki semmilyen segítséget nem nyújthat, hogy jobb emberek legyünk, vagy elkészüljünk Jézus jövetelére, de ugyanakkor mi sem vagyunk képesek, ha meghaltunk, hogy bármit változtassunk ember és Isten iránti viszonyunkban. Ezért az Úr Jézus segítségével ebben az adásban szeretnék néhány Biblia szöveget hozni, mit jelent késznek lenni. Nem arról van szó, hogy mit jelent készülődni, mit jelent késznek lenni Jézus Krisztus dicsőséges második eljövetelére. Néhány igét olvasok az Ószövetségi Szentírásból, de ugyanakkor olvasok az Újszövetségi Szentírásból is. Első igénket Ésaiás próféta könyvének a 4. részéből olvasom a 2. versből. És lészen, hogy aki Sionban meghagyatik és Jeruzsálemben megmarad, szentnek mondatik. Mindazok valakik Jeruzsálemben az élők közé beírattak. Itt arról beszél az ige, hogy aki Sionban meghagyatik, Jeruzsálemben megmarad, akinek be van írva az életkönyvébe a neve, szentnek mondatik. Most nem csak arról szeretnék hangsúlyosan beszélni, hogy mikor van egy-egy embernek a neve beírva az életkönyvébe, és hová van írva, amikor megszülettünk, és így tovább, hanem csak a tényt mondani, hogy itt azt mondja, hogy az élők közé beírattunk. Az élők közé beírva lenni annyit jelent, hogy el vagyunk pecsételve az örök életre, tehát készen vagyunk. Szeretnék itt említeni, vagyis hozni csak egy mondatot
A földön kell kiépítenünk a mennyei jellemet. Ez az élet az egyetlen lehetőség, amikor életünket összhangba hozhatjuk az isteni elvekkel. Nem tudom, kedves nézők, hogy önök mennyire komolyan veszik ezt a dolgot, de egy példát szeretnék hozni az életből. Ha valami egészségügyi problémánk van, vagy bármilyen problémánk a családban, a házasságban, akkor mit szoktunk tenni? Imádkozunk Istenhez, hogy Isten segítsen meg megoldani a dolgokat, és magam is, és bizonyára önök közül is sokan ugyanazt teszik, bődben és imában keressük fel az Istent. Nem tudom, hogy az elmúlt évben hányszor bőjtöltünk azért, hogy Isten adjon győzelmet jellemhibáink felett. Nem tudom. Ezt csak kérdésként vetem fel, és már is szeretnék egy másik igét keresni a Szentírásból, szintén az Ószövetségi Szentírásból, Dániel próféta könyvének a 12. részéből a 10. verset. Így hangzik. Megtisztulnak, megfehérednek és megpróbáltatnak sokan, az istentelenek pedig istentelenül cselekszenek, és az istentelenek közül senki sem érti, de az értelmesek értik. Figyeljük meg az Isten szavának mondani valóját, megtisztulnak, megfehérednek, megpróbáltatnak sokan. Miért sokan, és miért nem mindannyian, akik hisznek Istenben? Azért, mert azt találjuk Pál apostol levelében, hogy megjelent az Isten üdvözítő kegyelme minden embernek, amely arra tanít bennünket, hogy tagadjuk meg a hitetlenséget, a világi kívánságokat, és így tovább. És Jézus Krisztus azért halt meg értünk a kereszten, hogy biztosítsa a megváltásunk, az örök életünk lehetőségét, és Jézus Krisztus is, meg az apostol is elmondja azt, hogy Isten azt akarja, hogy minden ember üdvözüljön is az igazság ismeretére eljusson, és miért nem fog minden ember üdvözülni? Mert itt ez az ige, amit olvastunk, ez is két csoportra ossza az emberiséget. Azt mondja, hogy sokan megpróbáltatnak is, megfehérítetnek, azonban az istentelenek pedig istentelenül cselekszenek. Tovább élik a maguk életét. Nem tudom, kedves nézők, önök és én tudom, hogy melyik csoportba szeretnék lenni, de hiszem, hogy önök is abba a csoportba szeretnének lenni, akik megtisztulnak és megfehérítenek. Sokszor felvetettem ezt a kérdést és ezt a problémát, hogy ki szeretne közülünk örök élet részese lenni, és ki szeretne közülünk örök kárhozat részese lenni. 60 éves lelkészi pályafutásom ideje alatt egyetlen egy emberrel sem találkoztam, aki azt mondta, hogy én szeretnék az örök kárhozatra jutni. Miért? Mert Isten úgy teremtett meg bennünket, hogy az életünk, örök élet részesei legyünk. Szeretnék, van egy könyv Ellen Gould White-tól, az Én életem ma, angol oldalszám szerint 92. oldalon, egy kifinomult folyamat megy végbe Isten népe között, és ezt a munkát a seregek ura végzi. Kedves nézők, ne próbálkozzunk saját erőnkből változtatni jellemünket, mert nem fog sikerülni. Ahogy itt tanácsként olvassuk, hogy az Úr az, aki meg tud bennünket változtatni. Az Úr az, aki, ha kérjük, megváltoztatja gondolatunkat, életvitelünket, szójárásunkat, tekintetkeresésünket. Mindenben Isten segítségét kérjük, hogy változtasson meg. Következő mondat. Isten népének megtisztítása nem megy végbe
szenvedések nélkül. Miről van szó? Isten népének megtisztítása nem megy végbe szenvedések nélkül. De megyünk őszinték, ki szereti közülünk a szenvedést? Úgy gondolom, hogy senki. Azonban még egy mondatot hadd olvassak el, az életnek próbái, Isten munkatársai és eszközei, hogy eltávolítsák tisztátalanságaikat, erőtlenségeiket, nyersességüket jellemükből, és alkalmassá tegyenek bennünket a tiszta és szent angyalok társaságára a dicsőségben. Hogy működik ez az egész életünk jellemünk változásában? Miért mondja ez a lelki író, hogy a megpróbáltatás Isten eszköze jellemünk tisztítására? Szeretnék a Bibliából egy ismert történetet hozni Jób könyvében. Jób könyvében azt találjuk feljegyezve, vagyis Jób könyve azzal kezdődik, hogy Úz földjén élt egy ember, azonban milyen jellemű volt ez az ember, akit Jobnak neveztek Úz földjén. Lapozzuk fel Jób könyvéből az első rész, első versét, amely így hangzik. Volt Úz földjén egy ember, akinek Jób volt a neve, ez az ember fedhetetlen, igaz, istenfélő és bűngyűlölő. Kedves nézők, szeretnénk-e mi is, ha Isten rólunk ezt el tudná mondani, fedhetetlen, igaz, istenfélő és bűngyűlölő. Az egész Szentírásban az egyik legszebb jellemrajz, amit olvashatunk. Mi az, hogy fedhetetlen, mi az, hogy igaz, mi az, hogy istenfélő, és mi az, hogy bűngyűlölő. Egy őszinte keresztény emberről van szó, vagy őszinte zsidó emberről van szó, vagy legyen az őszinte egy Istent nem ismerő emberről van szó, bár Jób nagyon jól ismerte az Istent. Azonban ami figyelemre méltó, hogy ez az igaz, istenfélő és bűngyűlölő ember átélte a megpróbáltatást, nem a megpróbáltatásról szeretnék most beszélni, hanem az, hogy a megpróbáltatás után, mert ő hűséges maradt Istenhez teljes életében, és az életének második felében azt olvassuk ugyanúgy Jób könyvének a végén, amit az elején olvastunk, de még attól sokkal többet. 42. rész Jób könyvében az 5. és 6. vers ezt mondja. Az én fülemnek hallásával hallottam felőled, most pedig szemeimmel látlak téged. Ezért hibáztatom magam, és bánkódom porban és hamuban. Az az igaz, istenfélő, fedhetetlen és bűngyűlölő ember a megpróbáltatás után azt mondja, hogy a fülemnek hallásával eddig hallottam felőled, most pedig szemeimmel látlak téged. Tisztábban, közelebb került Krisztushoz Jób a megpróbáltatás után. Ahogy említettem az imént, a megpróbáltatásokat senki sem közülünk nem szereti, azonban Isten szava ezt mondja el, ha a próbában kitartunk, akkor megtisztulva kerülünk ki a próbából. Azonban szeretném tovább olvasni a Szentírás szavait Sofóniás próféta könyvében, Sofóniás próféta könyvéből a következőket, a 3. részből a 13. verset, ami megint nagyon elgondolkodtat bennünket. Izrael maradéka nem cselekszik hamisságot, nem szól hazugságot,
és nem találtatik szájában álnokságnak nyelve, hanem legelésznek és megnyugosznak, és nem lesz, aki felserkenti őket. Kiről beszél itt Sofóniás próféta? Izrael népének maradékáról. Nem egy helyen találjuk az Ó és Új Szövetségi Szentírásban azt, hogy a maradék tartatik meg. Az, aki győz, aki mindvégig álhatatos marad, az üdvözül. És sorolhatnám a számos ibliai idézeteket úgy az Ó, mint az Új Szövetségi Szentírásból, és itt figyeljük meg, hogy mi jellemző Izrael maradékára: nem cselekszik hamisságot, nem szól hazugságot, és nem találtatik szájában álnokságnak nyelve. Ezek csodálatos jellemkijelentések. Mit jelent az, hogy nem cselekszik hamisságot? Azt jelenti, hogy cselekszi azt, ami igaz, ami tisztességes, ami becsületes, ami erkölcsös. Vagyis azt jelenti, hogy életét összhangba hozta az isteni elvekkel. Törekedjünk ennek az elérésére. Utána nem szól hazugságot. Azt találjuk feljegyezve Titushoz írt levélben, hogy megígérte az igazmondó Isten örök időknek előtte. Az örök életet, az üdvösséget megígérte az igazmondó Isten. Ha mi hívő emberek, keresztény emberek, megengedjük az életünkben, hogy itt-ott egy kis folt legyen, vagyis a hamisságnak valamilyen jele a beszédünkben jelen van, akkor lehetünk-e az igazmondó Isten gyermekei, ha mi nem mondunk mindig igazat? Jakab levele pedig azt mondja, hogy aki beszédben nem vétkezik, az tökéletes ember. Ez jelenti elkészülni Jézus Krisztus dicsőséges második eljövetelére. Hozzak egy példát. Lehet, hogy ez a példa falun sokkal jobban látható, mint városban. A piacon kúpolnak az emberek, és beszélgetnek valamiről, és az egyik megszólal: képzeljétek el, én ezt a hírt hallottam, és valami frappáns, egy valami rendhagyó hírt közöl, és a másik azt kérdezi tőle, hogy ki mondta azt neked? És mivel falun ismerik az emberek egymást, megmondja név szerint, hogy az és az a keresztény ember, aki szereti az Úr Jézust, és aki összhangban éli az isteni elvekkel. Erre fel a többi azt mondja, ha az mondta, akkor biztos igaz. De mi van akkor, amikor elmondják, hogy kitől jött a hír, és az a reakció rá, ha azt mondta, ha az volt az, aki mondta, akkor azt jelenti, hogy az nem igaz. Milyen érzés az, ha tőlünk ered ez a hír, és az emberek tudják azt, hogy amit mondunk, az igaz. Tehát itt azt mondja, hogy az igazmondó Isten és Izrael maradéka nem szól hazugságot, és az ő szájában nem találtatott álnokság. Ezzel találkozunk az üdvözültekkel az üvegtengeren, hogy az ő szájukban többé nincsen hamisság, nincsen ellentét, vagyis igazmondás. Szeretnék Apostolok története című könyvből az 51-52. Oldalról két mondatot olvasni. Az egyik nagyon rövid. A hazugság undorító Isten előtt. Kedves nézők, tudják, hogy milyen gondolat jön az eszembe, amikor olvasom ezt, hogy a hazugság undorító Isten előtt. Hozok egy példát. Ez a bal kezem hazugság. Ezt a hazugságot mivel tudom letakarni? Egy másik hazugsággal, de nagyobbal. És ezt a hazugságot, ezt mivel tudom megint letakarni? Még egy nagyobb hazugsággal. És hová jutunk? Kedves nézők, nincs mit félnünk mindaddig, amíg igazat mondunk. Beszélgettem egy érett leányzóval, aki sajnos nem tiszta életet élt, és egyszer a beszélgetésben azt mondta nekem: én már annyit hazudtam a szüleimnek,
hogy félek, hogy nem mindig egyformán hazudok, és rájönnek a hamisságomra. Van egy könyv, amit nagyon szeretek, ez a Nevelés című könyv, abból egy mondatot hozok, amely így hangzik: mondj igazat, még ha az ég leszakadna akkor is. És még egy mondat ezzel kapcsolatban: vegyük nagyon komolyan az igazmondást. Váljon az igazmondás második természetünké. Az igazsággal játszani és önző terveink kedvéért alakoskodni a hit hajótörését jelenti. Kedves nézők, mondjunk igazat, még ha az ég leszakadna akkor is. Mondjuk el azt, hogy mi a meggyőződésünk, és mondjunk el pontosan úgy, ahogy van. Mert nagyon különös, de el kell mondanom, hiszem önöknek is jó érzés, nekem is jó érzés, amikor igazmondó embereknek tartjuk magunkat. Azonban tovább szeretném lapozni a Szentírást Malakiás próféta könyvébe. Malakiás prófétánál találunk egy rendhagyó kijelentést, az pedig a Malakiás próféta könyvének a harmadik részében a harmadik vers. Ül, mint ötvös, vagy ezüst tisztogató, és megtisztítja Lévi fiait, és fényessé teszi őket, mint az aranyat és ezüstöt, és igazsággal visznek ételáldozatot az Úrnak. Istenről van szó, és azt mondja, hogy Isten mint egy ötvös ül, és megtisztítja Lévi fiait. Hát először is ezt beszéljük meg, hogy mit jelent az, hogy megtisztítja Lévi fiait. Péter apostol levelében, a második levélben azt találjuk: ti pedig választott nemzetség, királyi papság, szent nemzet, megtartásra való nép vagytok, hogy hirdessétek annak hatalmas dolgait, aki a sötétségből a csodálatos világosságára hívott el titeket. Kik voltak Lévi fiai? Mi volt a feladatuk? A papi nemzedék volt a zsidóknál. Hol van a papi nemzedék, és ki a papi nemzedék ma a keresztény világban? Pál apostol nem tesz különbséget lelkész és hívő között, hanem azt mondja: ti pedig választott nemzetség, királyi papság, és sorolja végig. Tehát mindannyian papok vagyunk Isten előtt, és mivel mindannyian papok vagyunk Isten előtt, így Isten mindannyiunkat azzal bízott meg, hogy hirdessük az evangéliumot. Mert ha tudjuk azt, hogy mi az igazság, de nem adjuk tovább, akkor hozok egy példázatát Jézusnak, ami nagyon közismert, és úgy gondolom a kedves nézők számára is ismerős, és csak példagyanánt említem. Jézus Krisztus elmondta az irgalmas samaritánusról szóló példázatot. A példázatban felsorolja azt, hogy Jeruzsálemben ment alá egy pap, megnézte a szerencsétlenül járt embert, és továbbment. Utána jött a lévita, az is megnézte, és továbbment. Felteszek most egy kérdést. Tette valami rosszat akár a pap, akár a lévita? Egyértelmű, hogy nem. De ha jön egy következő kérdés, vétkezette a pap és a lévita azzal, hogy nem tett semmit, akkor milyen választ adunk rá? Egyértelmű, hogy igen. Miért? Mert az újszövetségi szentírásban három bűndefinícióval találkozunk. A legismertebbet mindannyian fejből tudjuk, a törvény áthágás a bűn. De most nem említem meg mind a háromat az időre tekintve, hanem csak a másodikat. Aki tudna jót cselekedni, és nem cselekszi, bűne az annak. Bármikor kimondom ezt, magam felé nézek.
vajon én, mint keresztény ember, mindig megteszem a jót, vagy néha-néha elfordítom a fejemet ott, ahol segíteni kellene. Nem csak pénzbeli, nem csak ételből, nem csak ruházatra gondolok. Vannak-e emberek, akiknek szükségük van bátorító szóra? Mikor látogattunk meg utoljára egy beteg embert, ágyhoz kötöttet? Mikor mentünk vigasztalni egy süggett embert azért, mert elveszítette élete párját? Miért? Mert a papi nemzedéknek van egy nagyon komoly feladata. A papi nemzedéknek az a feladata, hogy ti választott nemzetség, királyi papság, szent nemzet, megtartása való nép vagytok, hogy hirdessétek annak hatalmas dolgait, aki a sötétségből a csodálatos világosságra hívott el benneteket. Ez pedig mit jelent? Tegyük boldogabbá az elcsüggett embereket. Bátorítsuk a beteg embereket, akinek az egyik lába már a sírban van. Millió emberrel találkozunk, akinek ilyenfajta segítségre van szüksége. De térjünk vissza az igéhez, és még egyszer olvasom. Tehát Istenről van szó, hogy ül, mint ötvös, hogy megtisztítsa Lévi fiait, és utána azt mondja, hogy fényessé tegye őket, mint az aranyat is az ezüstöt. Egyszer beszélgettem egy aranyművessel, és azt kérdeztem tőle, hogy honnan tudja meg egy aranyműves az, amikor el van olvasztva, fel van olvasztva az arany és folyékony, hogy az már tökéletes és tiszta. És azt mondta, az aranyműves, ez nagyon egyszerű. És kérdezem, hogy miből tudja meg azt? Belenézek, és amikor az arany meg van olvadva, egy tükör alkot a felső rész, és amikor felismerem a tükörben magamat, meglátom, akkor azt jelenti, hogy tiszta az arany. Kedves nézők, vajon amikor Jézus Krisztus, mint ötvös, szemléli az önök és az én életemet, az önök és az én gondolataimat, az egész életvitelemet, akkor felismerje Jézus az ő jellemének visszatükröződését bennünk. Na ez jelent késznek lenni Jézus Krisztus dicsőséges második eljövetelére. Szeretnék egy idézetet olvasni az első bizonyságtételből, 355. oldalról, aki engemet megragadott, azt szeretném különösen kihangsúlyozni. Láttam, hogy Isten vizsgálja és próbára teszi népét. Van egy ígéret a Bibliában. Isten nem hagy bennünket feljebb kísérteni, mint ahogy mi azt el tudjuk viselni, sőt a kimenekedést is megadja. Korintusi levélben találkozunk ellen. Mint aranyat addig finomítja, míg ki nem ég belőle a salak, amíg nem tükrözzük bennünk a képmása. Két dolog, míg ki nem ég bennünk belőlünk a salak, a bűn salakja, és nem tükröződik Krisztus képmása. És ezután jönnek sorba a nem fogalmak. Olvasom kihangsúlyozva. Nem szívesen viselik a nehézségeket. Ez igaz. Én még nem találkoztam emberrel, aki örül a nehézségeknek. Második nem. Nem szívesen szenvednek az igazságért, pedig Isten mindezt elvárja tőlük. Ne féljünk szenvedni az igazságért. Amikor kiállunk az igazság mellett, akkor hitünk van próbára téve. Elmondok a sok-sok tapasztalat közül egyet. Katona voltam Szkópjéban 1963-ban a földrengés idején. Kisebb munkaszáz csoportra voltunk osztva, és egy ismeretlen katonatiszt vezetett bennünket,
Szombat reggel volt, körülbelül 6 óra tájon. Leszálltunk a kamionról, felsorakoztatott bennünket. Ki kellett hányni a törmeléket, a vakolat, ami lehullott a falról a földrengés következtében. Egy hatalmas, hárombejáratú ház, többemeletes házból. És tartott egy beszédet. Azt mondta, hogy kommunista ország, és így szólt. Eltársak, önök tudják azt, hogy Szkópjéban fel van állítva rögtönítélő bíróság. Tudtuk. Akit megfogok, hogy ma nem dolgozik, rögtönítélő bíróság elé állítom. Ott álltam azzal a meggyőződéssel, hogy Isten 10 parancsolata szerint a szombatot kell, szombatot ünneplem, és én ahhoz akarok ragaszkodni. És elhatároztam magamba. Istenem, inkább leteszem az életemet, de én, mint ahogy eddig sem egyetlen szombaton nem dolgoztam a hadseregben, ma sem dolgozok. Osztotta szét első bejárat, első emelet, első bejárat, második emelet, második bejárat, harmadik bejárat, és voltunk körülbelül 10, és fejéhez kap, és azt mondja, jaj, valamit elfelejtettem, 4 önkéntes kell. De annyit még zárójelbe elmondok, hogy reggel 3:30-kor keltünk, 4:10 kaptunk egy levest, egész nap dolgoztunk, és este 6-kor kaptuk a vacsorát és az ebédet egyszerre. Minden nap dolgoztunk, kivétel nélkül a hét minden napján. Mindannyian fizikailag lerongyolódva voltunk. És amikor mondja, hogy önkénteset kér, én felemeltem a kezemet, állj félre, még 3 önkéntes, senki. Elrendelte, te is, te álljatok félre, többit szétosztotta és odafordult hozzánk. És azt mondta, ti ma semmit nem fogtok csinálni. Az lesz a feladatotok, hogy figyelmeztessétek az embereket, ne menjenek az épület közelébe, mert lapáttal az ablakon keresztül dobálták ki a törmeléket. Engemet odaállított a hosszú épület végéhez, ahol ablak se volt. Katonák, bajtársaim jöttek, és azt mondták, hogy lehet, hogy ma sem dolgozol. Van Isten az égben. Ha mi bátran, hittel kiállunk az igazság mellett, akkor majd Isten segít. Még egy igét szeretnék befejezésül olvasni, ez pedig Jelenések könyvének a 7. részében találjuk feljegyezve, Jelenések könyve, 7. rész, 13 és 14. verse. Akkor felele egy a vének közül, és mondta nekem, ezek, akik a fehér ruhában vannak, övezve, kik és honnét jöttek. És mondék néki, Uram, te tudod. És mondta nékem, ezek azok, akik jöttek a nagy nyomorúságból, és megmosták ruháikat, és megfehérítették ruháikat a bárány vérében. Micsoda kijelentés! Kiket lát János apostol az Isten trónusa körül, akik itt a földön megmosták és megfehérítették ruhájukat a bárány vérében. Kedves nézők, hol kell elkészülnünk a mennyek országára? Itt a földön, vagy majd jó lesz életünket, jellemünket összhangba hozni fenn a mennyben is? Itt a földön. Mert azt mondja a mennyei hírnök, hogy ezek azok, akik jöttek a nagy nyomorúságból, és megmosták és megfehérítették ruhájukat a bárány vérében. De gyakorlatilag mit jelent az, hogy megfehérítették ruhájukat a bárány vérében? Szeretném szintén egy elgondolkodtató kijelentést olvasni, amely a következőképpen hangzik a 3. bizonyságtétel 183. oldalán. A fehér ruha mosás feladata ránk hárul,
akik tökéletlenül állunk Isten előtt. Hogyan tudom én megmosni ruhámat a bárány vérében? Nincs más közbenjáró, nincs más segítő, nincs más, akihez odafordulhatunk, aki segíthet megszabadulni bennünket a bűneinktől. Arra kérek mindenkit, naponta rendezzük el életünket Istennel, mert nem biztos, hogy reggel fölébredünk. Mossuk meg, valljuk meg, rendezzük el életünket Istennel, és Isten segítsen meg, hogy elkészüljünk, hogy mi is azok közé legyünk sorolva, amiről Jézus beszélt alapigénkben, azért legyetek készen ti is, mert amely órában nem gondoljátok, abban jöjj el az embernek fia. Szívből kívánom, kedves nézők, hogy mi mindannyian, és ne csak mi, akik együtt elmélkedünk, hanem minden ember, aki őszinte szívből szereti az Istent, elkészüljön országa számára. Kegyelméből. Amen. Örökre téged áll.
Igen, Uram, ezt felelem, és átadom az életemet. Szerelmed legyőzte szívemet, újongva dicsérem áldott nevet. Igen, elindulok veled. Köszönöm önöknek a figyelmet. Köszönjük Faragó József lelkipásztornak a komoly kérdést és üzenetet. Mit jelent készen lenni Jézus második eljövetelére? Bárcsak Izrael népének maradékához tartoznánk, a lelki Izraelhez, akik nem cselekszenek hamisságot, nem szólnak hamisságot. Tehát azt cselekszük, azt cselekedjük, ami igaz, azt szóljuk, ami igaz, tehát életünk összhangban van Istennel. A hazugság undorító Isten előtt. Ezért mondjunk igazat mindenkor. Igaz beszédünknek alapja legyen maga az Isten. Legyünk azok, akik ruháikat megfehérítettük a bárányvérében, akik Jézus Krisztus áldozatában bízunk, és aszerint is élünk. Így várjuk készen a dicsőséges második eljövetelt. Amen.